Na hányat lépek? 3-at. Te jössz. Mehet? Na nyomosd akkor. 1 perc. Egy szó. Orrjuk, orrnyereg, ornátha, náthás, nem náthás. Na, fölnyúlok az orrakba. Orbán Viktor? Nem, na. Szimatol valamit? Büdös valami? Büdös a lábam? Nem büdös a lábam. Sokat cica-paka. Nem, már kap levegőt, nem náthás. Nincs agya, kifújja az agy beleír. Nem. Egy szó és orr az első fele. Orszipogás. Orszipogás! Igen, megvan! Hányat lépnek nekem? Egyet. Biztos, hogy egyet? Szerintem nem egyet. Na, Tök komolyan, egyet. hányat léphetek? Egyet. Mutasd, nézzem már komolyan, nem hiszem, hogy egy... Orszipogás, most találtam 2 és 3. Ide van írva, hogy 3, és te simán átvágtál. Mi az, hogy átvágtál? Miért vágtál? Azt hittem, jó barátok vagyunk, azt hittem, jó haverok vagyunk, és játszunk egyet, leülök veled játszani, és te meg átvágtál. 3-at léphettem volna. Hát nem játszok vele. Menj a francba. Mit csinálom?